A mai Pilates órán lesz állós, ülős gyakorlat is, lesz fekvős gyakorlat is, amiket szeretünk. A végén lesz persze az a kis alvás is, az az 5 perc. Az eszközünk pedig a szokásos, a heveder. Ha nincs otthon ilyened, akkor nézz körül, mert biztos, hogy van. Van a kutyának egy póráza, van egy derékszíjad, vagy a férjednek. Valamit biztos tudsz egy ilyen merev hevederként használni, de ha nincs, akkor anélkül is meg lehet oldani a gyakorlatokat. Az első gyakorlathoz a kiinduló helyzetünk a szokásos csípőszéles terpesz, párhuzamos lábfej, enyhén hajlított térd, feszes farizom, feszes hasizom, ezt még nagyon sokszor elmondom, mert ezek az alapszabályok. Ha megvan a köldök vonaláig a jó stabil alap, akkor arra tudsz építkezni, húzd ki magad, lazán engedd le hátra a vállaidat, húzd be az állad, van egy kis toka az állad alatt, a fejtető fölfelé mutat, és kényelmesen lélegezz. Nagyon fontos szabály, hogy nem kell semmit erőltetni, bármit, bármikor abba lehet hagyni, akármikor pihenhetsz, és nagyon fontos az is, hogy nem kell pontosan velem egy ritmusban dolgozni, hanem figyeld a légzésedet. A következő kilégzéssel majd engedd le előre a fejed, hajlítsd a nyakad, belégzéssel emeld, ezt ismételd néhányszor. Érezd meg a fejed súlyát, érezd meg, ahogy ez a súly húzza a nyakadat, nyújtja a nyakizmokat. Megérzed fönt a tarkódnál, lejjebb a nyak hátsó részén, és még a két lapocka között is. Lassan, nyugodtan, kilégzéssel engedd le a fejed, belégzéssel emeld, még kétszer. Közben átismételjük az alapszabályokat, térdek picit hajlítva vannak, farizmot, hasizmot feszíted. Állítsd majd meg fönt a fejed a kiinduló helyzetben, és a következő kilégzéssel jobbra döntsd. Jobbra hajlítsd a nyakad, középen belégzés, és balra. Ezt ismételd néhányszor, nyugodtan a saját tempódban. Itt is nagyon fontos, hogy megérezd a fej súlyát, érezd, ahogy ez a súly húzza a nyakadat, kellemesen nyújtja a nyakizmokat a füled és a vállad között. És közben a törzsed mozdulatlan, szimmetrikus, a két lábadon egyforma súllyal állsz. Amikor majd a bal oldalról visszaérsz, saját nyugodt tempódban, akkor a fejfordítással folytasd. Azt is középről kilégzéssel indítsd, és belégzéssel hozd majd vissza a fejed. Képzeld el, hogy a fejed tetején egy képzeletbeli valamilyen tárgy van, egy lexikon, vagy egy vizes palack, vagy bármi. Képzeld el, hogy valamit egyensúlyozol a fejed tetején, és ez nem esik le, mert a fejtető fölfelé mutat, és a fej a gerincoszlop tetején dinamikus egyensúlyi helyzetben fordul el. Megismételjük még egyszer jobbra is, balra is. És amikor majd bal oldalról visszaérsz, állítsd meg a fejed középen, jöhetnek a vállkörzések, indítsd a két vállad előre és föl, hátra és le. Ezt ismételd néhányszor, előre és föl, hátra és le. A két lapocka is megmozdul, ugye ez nem látszik, de jól érzékelhető, hogy végre a két lapocka is közeledik, távolodik egymáshoz és a gerinchez. Ahogy a vállcsúcsokat húzod előre, úgy távolodnak a lapockák, ahogy hátra lefelé húzod, közelednek a lapockák. Mindeközben az egész testeddel nyújtóz, a sarkattól a fejed tetejéig emelkedj, egyre magasabb vagy, egyre hosszabb vagy, kényelmesen lélegezz, megismételjük még egyszer, aztán lentről visszafelé, hátra és föl, előre és le. Tehát az elsődleges törekvésünk az mindig az, hogy egyre hosszabbak legyünk. A sarkunktól a fejünk tetejéig nyújtózunk, emelkedjünk minden porcikánkkal, és minden más csak ezután jön. A vállkörzés az csak a következő feladat. Ismételd meg még egyszer, majd állítsd majd meg lent a vállaidat, húzd hátra a vállakat, le, hátra, le, és húzd hátra a karjaidat, és fűzd össze az ujjaidat. Emeld a karokat. Ha ez nehezen megy, akkor már most jó segítség lehet a heveder, foghatod a hevedert, és emelheted úgyis a karokat. Nagyon fontos,
hogy ne emelkedjen föl a két váll. Tehát leengeded a vállakat, és úgy emeled a karokat. Ugye? Hogyha a karemelés lenne az igazi feladat, a fontos feladat, akkor akár a tartást is feladnánk, begörbülne a hátunk, mindjárt kompenzálnánk a nyakunkkal, de az igazi feladat az a nyújtózás, és mellé a karemelés, ahogy csak megy, ahogy sikerül. Így van. Forgasd hátra a tenyered, lent a váll, ugyanúgy emeld a karodat, közben egy gyors ellenőrzés, csípőszéles terpesz, hajlított tért, feszes varizom, feszes hasizom, hosszú-hosszú-hosszú gerinc. Majd húzd át a bal kezed a jobb oldalra. Ugye kifelé mutatnak az ujjaid, és hogy ne csúszson vissza, fogd meg a bal kezeddel, rögzítsd. Föl akar csúszni a bal váll, de engedd le a bal vállat, hogy szép hosszú legyen a nyakad, mind a két oldalon egyforma hosszú, és amerre az ujjaid mutatnak, arra engedd le a fejed. Hagyd, hogy a súlya húzza. Így van. Lassan süllyed a fejed. Érzed, hogy megnyúlnak a nyakizmok a jobb oldalon. Nagyon fontos, hogy kicsit hajlítva legyen a térded, mert attól az egész gerincet sokkal lazább, jobban mozgatható a nyakad is. Tedd vissza a fejed a helyére, húzd át a jobb kezed a bal oldalra, kifelé mutatnak az ujjaid, rögzítsd, engedd le a vállad, és engedd rá a fejed. Hagyd, hogy a súlya húzza. Érzed a nyakad jobb oldalát, kellemesen húzódik. Ezek a nyakizmok egész nap dolgoznak, tartják a fejedet, tehát nagyon fontos, hogy sokat nyújtsuk őket, ne legyenek túl feszesek, feszültek. Te csípőre a kezed, és gurítsd a fejed egyik oldalról a másikra, egyik válltól a másikig, lassan, kényelmesen, lazán. Lehet, hogy recseg, ropog a nyakad, de ez nem hiba jelenség, mert a nyújtás után szabadabban mozog a nyaki gerinc, és ezt mutatja a ropogás is. Valamelyik oldalon állítsd majd meg a fejed, tedd vissza a helyére, és támaszd vele a tarkódat a tenyeredbe. Döntsd hátra a fejed, nézd meg a lámpát. Húzd lefelé a könyöködet, húzd lefelé a vállaidat is, nyisd a mellkast. Ne felejtsd el, a térdek picit legyenek hajlítva, farizmot, hasizmot feszíted. Érzed, hogy hova áramlik a levegő, egészen a legalsó bordákig, meg még azon is túl, szinte a hasüregbe. Tedd vissza a fejed a helyére, és egy kicsit lazítsd el a tartást. Fújd ki magad. Lehet inni is nyugodtan, pihenni bármikor. A következő gyakorlatnak is ugyanez a csípőszéles terpesz lesz a kiinduló helyzete, párhuzamos lábfej, enyhén hajlított térd, feszes farizom, feszes hasizom. Ennek az az értelme, hogyha a farizmot és a hasizmot feszíted, akkor az a medencédet a helyére billenti be a törzsed alá. Ha ezt elhanyagolod, nem feszíted a farizmot és a hasizmot, akkor elbillen a medencéd a törzsed alól, tehát a gerincednek nincs megfelelő alátámasztása. Tehát a medence billentése hátra a farizom és a hasizom feszítésével történik, és ez a megfelelő alap a gerincoszlopnak. Nagyon fontos, hogy a medencédet már a helyére húztad, és szépen kinyújtottad a törzsedet, nyakadat, fejedet is fölfelé irányítottad, akkor lazán engedd hátra le a vállaidat, mert a két vállnak meg ott a helye, hátul és lent. Tehát a két lapocka között mindig dolgoznak a hátizmok. Ne engedd, hogy a két váll előre és fölfelé csúszson, mindig húzd hátra és le. Emeld a karjaidat előre vállmagasságig, belégzéssel, és engedd le kilégzéssel. Ezt ismételd néhányszor, úgy, hogy a két váll nem csúszhat előre. Tehát, ha megfigyeled, a karemelésnél előre szívesen mennének a vállak is, de ne hajt, mindig maradjon hátul és lent a két váll. Emeld egyre magasabbra a karjaidat, mindig 10 centivel följebb a két kéz, kilégzéssel engedd lassan le. Ezt ismételjük néhányszor. Megint följebb, nem csúsznak a vállak se föl, se előre. Azzal, hogy hátul és lent tartod a vállaidat, azzal a két lapocka közötti hátizmokat dolgoztatod, bekapcsolva tartod. Ezek a hátizmok elég gyengék, tehát nem árt nekik egy kis munka. Egészen magas tartásig emeld a karjaidat belégzéssel, engedd le kilégzéssel. Ismételd meg még egyszer. Közben egyenes a törzs,
mozdulatlan, szimmetrikus. Állítsd majd meg fönt a két karod, a fej fölött magas tartásban. Fújd ki a levegőt, és a következő belégzéssel hajlítsd a könyököd, és húzd szélesen hátra le a törzsvonala mögé. Kilégzéssel nyújtóz föl, magas tartás, belégzéssel húzd hátra le szélesen a két karodat, hajlítva a könyököd a törzsvonala mögé. Ilyenkor, amikor hátra lefelé húzod a könyöködet, megint csak a lapockákat közelíted, tehát nagyon fontos hátizmokat kapcsolsz be a munkába. Annyit teszünk hozzá ismétlésről ismétlésre, hogy mindig egy picit lejjebb vezetjük a karokat, már nem a fej fölé, hanem 5-10 centivel lejjebb. Így ismételd néhányszor, de hátul van a hangsúly, tudod? A két lapocka között, ami nem látszik, ott a lényeg. Közben húzunk egy képzeletbeli vonalat a köldök magasságában, és a törzs felső részével, ami a köldök vonalától fölfelé esik, követjük a karokat. Kilégzéssel domborítunk. Belégzéssel homorítunk. Kényelmesen lassan a saját tempódban. A törzs alsó része mozdulatlan, medencéd mozdulatlan, térdek enyhén hajlítva, feszes farizom, feszes hasizom. Majd kapcsold a medencédet is ehhez a mozgáshoz, és a törzs alsó részét is. Kilégzéssel az egész gerinceddel domboríts, belégzéssel az egész gerinceddel homoríts, medencédet is billented előre és hátra. Még egyszer. Állítsd majd meg elől. Fogd össze a két kezed, told előre a tenyered, engedd le a fejed a karjaid közé. Hagyd, hogy a nyakad ellazuljon. A tarkódnál a nyakizmok teljesen elengednek. Domború az egész gerinced, medencéd is bebillentve a törzs alá, elé. Innen nyújtózunk egy jó nagyot. Emeld el a két sarkad a talajtól, egy picit tartjuk az egyensúlyt. Jön néhány guggolás, a következő kilégzéssel tedd le a sarkat, hajlítsd a térdet, süllyedj, belégzéssel nyújtóz, ezt ismételd néhányszor. Kilégzéssel le, belégzéssel föl. Mindegy, hogy milyen mélyre mész, nem kell nagyon mélyre, ameddig kényelmes. Lefelé mindegy, fölfelé viszont mindig magasabbra. Kettőt még. Megállunk majd fönt. És nyújtózunk. Lélegezz. Kényelmesen mélyen. Ha jól megy ma, akkor csukd be a szemed pár másodpercre. Nagyon jó. Leereszkedünk, ellazítjuk a tartást. Egy állós gyakorlatsor jön még. Ajánlom egyébként, hogyha nincs nagyon hideg, akkor nyiss ablakot, ki is támaszthatod, hogy kapj bőven levegőt, mert a pilátesz is egy oxigén igényes sport, már csak azért is, mert tényleg átlélegezzük az egész mellkasunkat. Zárd a lábaidat, picit hajlítsd be a két térded, szorítsd össze a feneket, húzd be a köldököd, nyújtózz a törzseddel, görgesd hátra le a vállaidat, ahogy mindig, húzd be az állad, tedd csípőre a kezed, húzd hátra a könyöködet és a vállaidat. A könyöködet azért húzd hátra, mert ez is segít, hogy a hátizmok bekapcsolva maradjanak, nem esik előre a könyök, nem esik előre a váll, nem görbül be a hátad. A bal lábadon állj. A jobb lábadat egy kicsit emeld el a talajtól, és csúsztasd előre úgy, hogy az ujjad, lábujjak hegye még érintse a talajt, de már a bal lábon van a testsúly.
Képzeld el, hogy egy fotelból állsz föl, kiemelkedsz. Ez a fotel a medencéd. A következő belégzéssel emelkedj, nyújtóz, emelkedj fejtetővel, ne nyújtsd ki a tartólábat. Kilégzéssel ülj vissza a fotelodba. Belégzéssel emelkedj, nyújtóz, minden izmoddal, minden ízületeddel fölfelé, és kilégzéssel ülj vissza a fotelodba. Ismételd még kétszer. Nem túl nagy az elmozdulás, de azért képzeld el, mintha egy mágnes húzna fölfelé. Valami láthatatlan erő emel, belégzéssel föl, kilégzéssel le, és a következőnél megállunk fönt. És nyújtózunk. Azt is elképzelheted, hogy össze van kötve a fejed és a mennyezet, és valami nagyon erős szál tart meg, és emel. Emeld el a jobb lábad a talajtól, rajzolj karikákat a jobb lábszárral. Lassan, kényelmesen valamelyik irányba. Majd visszafelé is. Nagyon fontos, hogy a tartólábad legyen behajlítva, mert így nem terheled a térdízületet. Állítsd majd meg a köröket, és rajzolj 8-asokat a levegőbe. A térdeddel fekvő 8-asokat. Ha kifeszíted a térded, akkor ugyan az izmaiddal tudsz spórolni, azok nem dolgoznak, vagy nem annyit, de a térdízület nagyon nagy igénybevételnek van kitéve olyankor. Jól van, tedd majd le a lábad, jöhet a másik oldal. Picit lazítsd el a tartást. Zárd a lábakat, hajlítsd a térded. Feszes farizom, feszes hasizom, széles mellkas, hosszú törzs, egy kis toka az áll alatt, vállak hátul és lent, jobb lábon a testsúly, balt egy picit előre csúsztatjuk, lábujjal érintjük a talajt. A következő belégzéssel nyújtóz, emelkedj ki a fotelodból, kilégzéssel süllyedj, és ismételt belégzéssel nyújtóz, emelkedj, kilégzéssel süllyedj. Csak egy pár milliméter, nem sok. És vissza. Na még egyszer föl. Nyújtózunk. Visszaülünk a fotelunkba. És jön az utolsó. Kiemelkedünk, nyújtózunk, megállítjuk fönt. Érzed, hogy húz fölfelé a láthatatlan erő. Emeld el a bal lábad. Rajzold a köröket a levegőbe. Nagyon fontos, hogy jól tartsuk a törzs alsó részét, ami alapjában véve a test középső része. Visszafelé is néhány kör. Mert az az egyensúlyozásban is segít minket. A köldök vonala, a köldök környéke, a hasizmok feszítése stabilizálja az egész testet. Jöhetnek a fekvő 8-asok. Valamelyik irányba indítsd el. Nagyon jó az egyensúlyozásnál, hogyha egy pontot nézel, az is sokat segít. Na még egyet. Jól van. Pihenünk egy picit. Mindent lazíts el. És ülve folytatjuk a tornát. Hogyha a földön ülni nehéz, akkor ülhet székre is, vagy keményebb párnákra, vagy valamilyen alacsony ülő alkalmatosság, bármi jó. Én még kibírom a földön, úgyhogy elhelyezkedek, és az is elég fontos, hogy nem minden gyakorlatnál számít a lábtartás, tehát hogyha megy, akkor ülj törökülésbe. Lesz majd egy nevezetes gyakorlat, ahol a törökülés fontos, de kihagyható az is. Ha pedig a törökülés nem kényelmes most, akkor bárhogyan lehet. Kényelmesen a két lábad, ahogy tetszik, bármilyen aszimmetrikus forma is jó. A két ülőcsontot kell megkeresni, az valahol ott van a farizom alatt, tehát egy kis fészkelődés árán is, de biztos, hogy megtalálod, két csontos pont, és azzal kell legyökerezni a talajba. Onnan kiindulva nyújtóz az egész testeddel, ugye ahogy az állásban is begyakoroltuk, fejtetővel is nyújtózunk fölfelé, van egy kis tokánk, állásban is hátra leengedtük a vállainkat, és behúztuk a köldökünket.
Ha helyesen az két ülőcsonton ülsz, akkor biztos, hogy a medencéd a törzsed alatt van. Told előre a tenyered, fordítsd erre előre. Told előre és domboríts, kilégzéssel hajlítsd a törzsed, és engedd le a fejed a karjaid közé. Egészen gömbölyű a gerinced. Belégzéssel nyújtóz, egyenesítsd ki a törzsed. Nagyon fontos, hogy ne szaladjanak föl a vállak, lent a váll. A következő kilégzéssel majd húzd le a tarkód mögé a tenyered. Belégzéssel nyújtóz föl. Kilégzéssel húzd le a tarkód mögé. Belégzéssel nyújtóz föl. Ismételd néhányszor. Ezzel a gyakorlattal a hátizmokat dolgoztatod megint, de ha feszíted jól a hasizmokat, azzal előről is adsz egy támaszt a gerincoszlopnak, tehát ebben a gyakorlatban is ugyanolyan fontos, hogy húzd le jól a köldököt, feszítsd a hasizmokat, és persze amennyire lehet, legyen laza a két comb. Tehát ha feszülnek a combok, emelkedik a térded, inkább rendezd át a lábtartást. Állítsd majd meg lent a két kezed a tarkód mögött, a tenyeredbe támaszt bele a tarkódat, húzd hátra a könyöködet, és engedd le a vállaidat. Lélegezz kényelmesen, addig is, amíg ezt tartod. Fejtető fölfelé mutat. Bekapcsolódik, dolgozik minden hátizom. Feszes hasizom, laza combok. Tárcét a karjaidat, oldalsó középtartás. Kilégzéssel jobbra hajlítsd a törzsed, tedd le a jobb tenyered. Belégzés középen, balra hajlítsd a törzsed, kilégzés. Belégzés középen. Ismételd néhányszor. Az a kezed, amelyiken támaszkodsz, az ugye vad egy biztos támaszt a talajon, tehát nyugodtan hajlíthatod a törzsed. De a könyököd legyen laza, hogyha enged még a törzs, akkor hadd menjen lejjebb. Közben tartsd a síkot, mintha egy egyenes támlájú székben ülnél, azt a síkot kövesd a törzseddel, vagy mintha a fal tövében ülnél. Persze, ha magasabban ülsz, mondjuk egy széken, akkor nem kell nagyon mélyre hajolni, hanem csak a biztonságos mélységig. Állítsd majd meg a jobb oldalon, és messzire nyújtózz a bal karral. Ha leír a könyököt, tedd le, nagyon fontos, hogy tartsd a síkot, maradjon lent az ülőcsont, ugye fel akar emelkedni a bal ülőcsont, ne hagyd, lent az ülőcsont, feszes hasizom, széles mellkas, hosszú nyak. Aztán egy picit döntsd a törzsed, és így a jobb comb fölött 45 fokban előre nyújtózz. Az ülőcsonttól végig a törzseden hátul, végig a karodon, egészen az ujjaid hegyéig nyújtózz, minden porcikáddal érzed is a nyújtóhatást. És pihenj egy kicsit középen. Nyugodtan támaszkodj meg a talajon, hogyha nem sikerül nagyon mélyre süllyedni, akkor támaszkodj, hogy ne a derekadra nehezedjen a törzs súlya, hanem a karok ereje megtartsa a törzs súlyát. Persze, ha lazább vagy, akkor nyugodtan ereszkedj lejjebb, akkor is támaszkodva, ameddig csak megy. Majd lassan gördülj fel egy hullámmal, nyújtóz, tárd szét a karjaidat. Törzshajlítás balra, tedd le a tenyered, legyen laza a könyököd, hát, ha megy, még lejjebb, messzire nyújtóz. Ne csukódjon be a mellkas, ne essen le a váll. Tudod, a váll mindig hátul, hátul és lent. A nyakad mindig hosszú, mellkasodat kiszabadítod, ülőcsonttól az ujjaid hegyéig nyújtóz. És döntsd a törzsed, 45 fokban előre nyújtóz, messzire. És pihenj egy kicsit középen, lazíts el mindent. Lehet támaszkodni a tenyereden, lehetsz magasabban is, tudod. Lassan gördülj fel egy hullámmal, és eddig ugyan mindegy volt a lábtartás, de a következő gyakorlatban, ha megy a törökülés, akkor
így helyezkedj el, törökülésben, és lehet, hogy szükséged lesz a heved erre. A gyakorlat pedig nagyon röviden a farizom nyújtása lesz. Húzd hátra a vállaidat, hátra és le, húzd hátra a karjaidat, és fűzd össze az ujjaidat. Ahogy már állásban is csináltuk, itt is lehet használni a hevedert, ha az könnyít a helyzeten. Lent a váll, emeld a karokat, szép egyenes törzseldőj előre, és amikor nem megy tovább, akkor lazítsd el a törzsed, és emeld magasabbra a karjaidat. Természetesen a hevederrel is ugyanolyan jó a gyakorlat. És hogyha egyáltalán nem emelkedik el a két karod a törzsettől, hanem lent van, sehogy se sikerül följebb emelni, akkor nyújtózz a két karral előre, mert a farizmokat úgy is meg tudod nyújtani. Engedd le a karjaidat, gördülj föl, és ezt meg kell ismételni, ezt a gyakorlatot lábtartás cserével, mert úgy igazságos, ugye, hogyha másik láb is előre kerül. Ráadásul valószínűleg ez a szokatlan oldal, mert amikor törökülésbe elhelyezkedsz, akkor mindig ugyanazt a lábadat teszed előre. Nem baj, ha megszokod, hogy egy kicsit a másik is elől van. Tehát a gyakorlat ugyanaz, hátul lent a váll, karemelés, törzsdöntés, szép egyenesen előre. A végén lazítsd el a törzsed, emeld magasabbra a karjaidat. Lehet a hevedert használni, tudod, kicsit szélesebb fogással. És ha nem emelkednek a karjaid, ha egy kicsit se akar segíteni neked, akkor nyújtózz a két karral előre, messzire az ujjak hegyével, ezzel is meg tudod nyújtani a farizmokat. Engedd majd le a karjaidat, gördülj föl, és ha lehet, akkor hagyd így a lábakat ebben a megcserélt rendben, hogy azt a szokatlan oldalt is egy picit megszokd. Megvan a két ülőcsont, megvan az egyenes törzs. Ha nem kényelmes a törökülés, akkor bármilyen lábtartás jó, ülhetsz magasabban, ülhetsz széken, vagy kispárnákból egy tornyon, bármi jó. Az ülőcsontokat keresd meg, most ez a lényeg, kapaszkodj meg a térdedbe vagy a combodba, a következő kilégzéssel domboríts, engedd le a fejed előre, belégzéssel nyújtóz, szép egyenes törzsel dőj előre, kilégzés, egy hullámmal gördülj fel az ülőcsonttól a fejtetőig, építsd fel a gerincoszlopot, tedd a fejed a helyére, ismételjük, kilégzéssel domború, belégzéssel nyújtóz, egyenes törzs előre, kilégzés, egy hullámmal föl, megismételjük még egyszer, domború kilégzéssel, és nyújtóz, egyenes előre, és egy hullámmal föl. Maradj szép hosszú, nyújtsd a törzsed, húzd be jól a köldököd, maradjon vízszintesen a két váll, de told el a törzsed jobbra, kilégzés, ne buruljanak el a vállak. Középen belégzés, balra kilégzés, középen belégzés. Ugye nem csak a vállakat toljuk el, hanem igazából a törzsünk felső részével indulunk el oldalra, de úgy, hogy közben az ülőcsont a talajon marad. Érzed, hogy a törzsed alsó része az megnyúlik. Közben a nyakad ugyanolyan szimmetrikus, a fejtető fölfelé mutat. Óriás köröket fogunk rajzolni a törzsel, kezd jobbra, kilégzéssel le, belégzéssel föl, és vissza balra, kilégzéssel le, belégzéssel föl, na még két pár. Mindig érzed az ülőcsontokat a talajon, nem emelkedik el a földtől. És az utolsó lesz a balos. Megállítjuk fönt. Így van. Ha eddig sikerült törökülésbe ülni, akkor csomagolt ki a lábaidat. Ez hát feltételezi a törökülés az elég laza csípőt, de elő is segíti. Tehát, hogyha nem megy, de időről időre egy kicsit próbálkozol vele, akkor azért egyre jobban fog menni, tehát azt mutatja, hogy a csípő enged és lazul ebbe az irányba. A következő gyakorlatokkal szintén még ülésben megdolgoztatjuk a törzs elülső izmait is, meg a test hátulsó izmait is. Gyakorlatpárokat fogunk csinálni.
Az első nyújtott láb, párhuzamos lábfejek, bocsánat, párhuzamos nyújtott lábak, tehát csípőszéles terpesz, törzsdöntés egy kicsi, hátul támaszkodj meg az ülő csontok vonala mögött, és nagyon fontos, hogy ha támaszkodsz, akkor is dolgozzanak a hátizmok. Tehát a támaszkodás a tornában nem jelentheti azt, hogy ellazul a törzs. Feszes egyenes törzs, húzd be jól a köldököd, szabadítsd ki a nyakadat, emeld ki a nyakadat, és nyisd a mellkasod. Csak a köldök alatti részt mozdítjuk, billentjük a medencénket. Kilégzéssel billentsd hátra a medencédet, ez azt jelenti, hogy picit elemelkedik a talajtól, ahogy billen, belégzéssel enged vissza, és arra figyelj, hogy a köldök vonalától fölfelé ne legyen semmilyen mozgás. Kilégzéssel hátra billented a medencédet, kicsit elemelkedik a talajtól. Belégzéssel visszaengedett. Fontos, hogy a könyököd legyen egy kicsit behajlítva, ez ugyanúgy, mint a térdünknél, ha behajlítva tartjuk, akkor az izmaink dolgoznak, és nem fogjuk túlterhelni az izületeket. Megállítjuk majd lent. Ennek a gyakorlatnak a párja az a törzs lazítása lesz. Kilégzéssel elengeded a hátizmokat, belégzéssel feszíted, ismételt kilégzéssel, ahogy ellazítod a törzsedet, a hátad begörbül, a gerinced begörbül, ugye a lapockák távolodnak, a nyakad eltűnik, tehát a hanyagtartásnak az összes jele benne van, meg ha megfigyeled az ülőcsontról, egyszer csak a kerescsontra támaszkodsz, már azon ülsz. Tehát nagyon könnyű megkülönböztetni a helyes tartást a hanyagtartástól. Ez a csúnya kilégzéssel, jó, laza. Belégzéssel nyújtóz, állítsd meg fönt, ez a helyes tartás. Ha párba állítjuk, akkor a következő kilégzéssel billentsd a medencédet hátra, belégzéssel engedd vissza, kilégzéssel lazítsd el a törzsed, belégzéssel feszítsd, medencéd jön megint, kilégzéssel, belégzéssel vissza, törzs jön újból, kilégzés, belégzéssel föl, na még egyszer, medencéd, és a törzsed. Pihenj majd egy picit, kényelmesen, bárhogyan, nyugodtan így áll. Újabb gyakorlatpár következik. Az egyik eleme helyettesíthető, az emelős eleme helyettesíthető ezzel a kis billentős elemmel, ezt majd mondom újból. A gyakorlatpár első eleme ez az emelés lesz, hajlítsd be a két térded, párhuzamosak a lábak, nagyjából derékszögbe van hajlítva a térd, hátul támaszkodsz, nyújtva a törzs, könyökenyhén hajlítva, kilégzéssel feszítsd a csípőd. Törekedj arra, hogy egy vonalba kerüljön a comb és a törzs, belégzéssel engedd le. Hogyha ez a gyakorlat nehéz, akkor helyette azt csináld, ami az előző gyakorlatpárból az a pici billentés volt, megmutatom, tehát ez a helyettesítője, pont jó. Emelünk még kettőt. Kilégzéssel föl, belégzéssel le, és még egy. Lesz belőle még néhány, de most megtanuljuk a párját. Ha tudsz egyenes törzsel ülni, úgy, hogy kinyújtod a két térded, akkor legyen nyújtva a térd. Hogyha a nyújtott térd mellett megrogy a törzs, már nem érzed a két ülőcsontot, akkor inkább hajlítsd be a térdet, vagy tegyél valami magasítást a feneked alá. Mert nagyon fontos, a törzsnek van elsőbsége, hogy legyen teljesen egyenes a törzsed. Nekem talán még sikerül a térdemet is kinyújtani, de ha nem, akkor behajlítom. Nyújtózva dőlj előre, kilégzés, lazítsd el, belégzés. Gördülj föl egy hullámmal, kilégzés, és nyújtóz belégzéssel. Megismételjük még néhányszor. Kilégzéssel egyenesen előre, lazítsd el, gördülj föl egy hullámmal, kilégzés, és nyújtóz belégzéssel. Na még kétszer. Kilégzéssel egyenesen előre, lazítsd el. A következő kilégzéssel az ülőcsonttól, csigolyáról csigolyára nyújtóz, és belégzéssel a karokkal is. Na még egyet, ennek a végén már ne emeld fel a karjaidat,
A felgördülés után támaszkodj meg hátul a két tenyereden, hajd is be a két térded, és a következő kilégzéssel feszítsd a csípőd. Ne lógasd le hátra, a fejed tartsd egy vonalba a törzsel, ereszkedj le, nyújtsd a térdeket, nem muszáj egészen kinyújtani, nyújtsd a törzsed, egyenesen előre, kilégzés, lazítsd el. Gördülj föl egy hullámmal, a karokat ne emeld föl, hátul támaszkodj meg, hajlítsd a térded, és kilégzéssel feszítsd a csípőd, belégzéssel ereszkedj le, megismételjük a gyakorlatpárt még kétszer. Egyenes törzsel előre, kilégzés, lazítsd el, kilégzéssel gördülj föl, támaszkodj meg hátul, feszítsd a csípőd, és le, megismételjük még egyszer, belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés, támasz, belégzés, kilégzéssel feszítsd, és lassan ereszkedj le. Pihenj egy picit, van egy harmadik gyakorlatpárunk is, ott szintén egy emeléssel kezdünk, ha az nagyon nehéz, akkor tudod már a Jolly Jokert, a kis billentés ugyanolyan jó. Ha kipihented magad, hátul támaszkodj meg a csípő vonala mögött. Nyilván, ha hátul támaszkodunk, akkor sokkal könnyebb kinyújtani a két térdet, tehát nyújtsd is a térdeket, csípő széles terpesz, enyhén hajlítva a két könyököt, hosszú nyak, széles mellkas. Kilégzéssel feszítsd a csípőt nyújtott térddel. Ezt ismételd néhányszor. Tudod, ha nem megy, helyette a pici billentés, amit már az elején megtanultunk, ugyanolyan jó. Kilégzéssel feszítsd a csípőt, belégzéssel ereszkedj le. Kettőt még, ne lógasd le hátra a fejed, akkor elveszíted a nyakadat, pedig nagyon fontos, hogy mindig ki tud szabadítani a nyakad, az jelzi, hogy az ura vagy a helyzetnek. Nem gyűr maga alá a gyakorlat. Maradj lent. Ennek a gyakorlatnak a párjához megint ülésből indulunk, ha kell, akkor egy picit hajlítsd be a két térded, csúsztasd előre az ujjaid hegyét, érintse a talajt a lábad mellett. Egyenes törzs, kilégzéssel gördülj le. Hajlítsd a nyakad, törzset, told előre az ujjaid hegyét. Belégzéssel emeld a fejed, emeld a karjaidat, és nyújtózva emelkedj. Kilégzéssel engedd le a karokat, érintsd a talajt, gördülj le. Belégzéssel emeld a fejed, a karjaidat, nyújtózva emelkedj. Megismételjük még kétszer. Kilégzéssel gördülj le, csigolyáról csigolyára. Belégzéssel emeld a fejed, a karjaidat, nyújtózva emelkedj. Megismételjük még egyszer. Kilégzéssel lassan le. És belégzéssel nyújtóz. Hátul támaszkodj majd meg a törzs vonala mögött, pontosabban a szülőcsontok vonala mögött. Kilégzéssel feszítsd a csípőd, ugye összeállt a gyakorlatpár. Ereszkedj le. Ha kell, akkor egy picit hajlítsd a térded. Gördülj le kilégzéssel. Nyújtózva emelkedj, belégzés. Ismételjük a gyakorlatpárt. Csípőfeszítéssel kilégzés. Belégzés. Kilégzéssel gördülj le, belégzéssel nyújtóz, ismételjük még kétszer, csúsztasd előre az ujjaid hegyét, gördülj le, és megismételjük a gyakorlatpárt, még egyszer, kilégzés, belégzés, kilégzés, és belégzés. Pihenj, lazítsd el a tartást, fújd ki magad, nyugodtan így áll egy kortyot. Nyújtó gyakorlatok jönnek, ami az igazán jó segítség a heveder. Ha nincs, akkor kézzel is lehet, de a heveder a meghosszabbított karunk. Tehát érdemes szert tenni rá. Ülésben a bal lábadat
hajlítsd be, az pihen a talajon, a jobb lábadat nyújtsd ki, és akaszd be. Először akaszd be, utána nyújtsd ki a jobb lábad. Keresd meg a két ülőcsontot, és törekedj a szimmetriára megint, mert ugye szeretne a törzs elindulni bármerre, de nekünk meg kell tartani középen. És ha a két ülőcsonton támaszkodsz, akkor biztos, hogy sikerülhet is, de oda kell figyelni egész a fejtetőig mindenre. Hajlítsd be a jobb lábad, és emeld el a talajtól. A bal láb az kiszolgál, az mindig úgy legyen, ahogy a legjobban tud segíteni, ahogy tud támasztani. Emeld, ha megy, figyelj arra, hogy ne rodjon meg a tartás. Tartsd a, mintha egy faltövében ülnél, a síkot, és tartsd hátul lent a vállakat, ugye, mert előre akarnak csúszni. Hátul lent a váll, emeld a lábad, ameddig megy. Valószínűleg piszkosul húzódik a comb hátsó része, de ez fontos, tudod? Ezt a részt sokat nyújtjuk. Minden másodperc aranyat ér, úgyhogy tartjuk, lélegzünk. Majd fogd egy kézbe a két szárát a hevedernek, vidd el oldalra a lábad, lehet támaszkodni, de lehet egyensúlyozni is. Keresd meg az ülőcsontot, és figyelj arra, hogy a vállak is egy vonalban legyenek. Ugye föl akar emelkedni a váll, vagy el akar dőlni a törzs, de a vitorlázást azt hagyjuk most, és törekedjünk a szimmetriára. Fejtető fölfelé. Nyújtsd majd ki a talajon a bal lábad. Még mindig egyensúlyozunk, de lehet nyugodtan támaszkodni. Nyújtóz, ülőcsont, szimmetria. Egyenes. Majd leengedjük a jobb lábad. Megpróbáljuk a szimmetriát igazítani. Fordulj a jobb lábad felé, szép egyenes törzsel dőj rá. Itt is segít a heveder, hogyha úgy kényelmesednek érzed, akkor megtámaszkodhatsz a tenyereden a lábad mellett a talajon. De ha kell egy kis segítség, akkor tudsz süllyedni a heveder segítségével. Ha nagyon jól megy, akkor meg anélkül is. Ezután lassan gördülj föl, még szükségünk van az eszközre, csúsztasd be a jobb bokád alá, de a bal kézzel fogd. Jobb tenyér középre, törzshajlításnál jobbra, úgyhogy a válladdal a térded elé célozol. Törzshajlítás, becsúsztatod a tenyered középre, segít a heveder, segít a balkar. Ugye, ha magasabban vagy, akkor is segít. Tehát ezért jó, jól használható ez az eszköz. Ha könnyen megy, akkor persze fogd a lábfejedet. Fordulj vissza a jobb láb felé, és lassan a karjaid segítségével emelkedj föl. Gyere vissza ülésbe, jöhet a másik oldal. Behajlítjuk a jobb lábunkat, most az a támasz. Előre hozzuk a balt, beakasztjuk, nyújtott törzs. Nyújtott térd, lábemelés. Ameddig sikerül. Tudod, nem eshet előre a váll, nem görbülhet a hát, egyenes törzs, vállak hátul. Nagyon húzódik a comb hátsó része, de nekünk ez fontos, ezt sokat kell nyújtani, mert a megrövidülésre hajlamos izom. Támaszkodhatsz nyugodtan, de lehet egyensúlyozni is. Ülőcsont, szimmetria, széles mellkas, hosszú nyak, fejtető fölfelé. A comb hátsó része is olyan izomcsoport, ami egész nap dolgozik, tehát túlfeszül, megrövidül. Muszáj karban tartani valahogy a nyújtó gyakorlatokkal. Szabadítsd ki a nyakad, az mindig azt jelenti, hogy ura vagy még a helyzetnek. Engedd le lassan, bocsánat, ne engedd le, nyújtsd ki a jobb lábad, még mindig lehet egyensúlyozni, de lehet támaszkodni is. Nyújtott törzs, ülőcsont, sok-sok-sok szabály. Engedd le lassan, és legyen szimmetrikus a két láb. Nyújtsd a törzset, fordulj a bal láb felé, egyenes törzsel dőj, közelíts hozzá. Lehet a tenyereden is támaszkodni, hogyha úgy esik jól. Mert igazából a nyújtott térd a lényeg.
nem az a fontos, hogy nagyon közel kerülj a lábadhoz, hanem hogy igazán kinyújtsd a térdet. És lassan gördülj föl, támaszkodhatsz a tenyereden is. Csúsztasd be a hevedert a bokád alá, és a jobb kézbe fogd. Bal kéz a bal tenyér a talajon, ez fog becsúszni középre. Törzshajlítás balra, válladdal célozza a térded elé. Segít a heveder, segít a fölüllevő kar, ne csukódjon be a mellkas, tudod. Nyisd ki, lélegezz, kilégzéssel is jobban bele tudsz lazulni. Végül is minden nyújtó gyakorlatnak az a célja, hogy az elért helyzetbe bele is lazulj. Ezért nem igazán önkínzás. Fordulj vissza a nyújtott láb felé, a bal láb felé, és lassan emelkedj föl a karjaid segítségével. Úgy, tehát eddig egy állós, meg egy ülős részünk is, összeszedjük a lábakat, segíts a karral, kezeddel, hasonfekvésben folytatjuk, és itt is fokozatosan nehezedik a gyakorlat, tehát végig csinálhatod a legkönnyebb formát, de ha megy, akkor persze nehezítheted kedved szerint, vagy az aktuális napi kondíciót szerint. Hasonfekvésben is ugyanaz a szabály, mint mindig, be kell húzni a köldökünket. Tehát ez az örök szabály, és el is képzelheted, hogy úgy feszíted a hasizmot, hogy felemelkedik a köldököd a talajról, tehát hogy egy hézag van alatta. De persze nem baj, ha nem emelkedik föl, csak ebbe az irányba kell erőfeszítéseket tenni. Ugyanaz a medence billentés is, tehát feszíted a farizmot, feszíted a hasizmot, tehát a medencédet billented hátra, és így a derekad emelkedik, és egy kicsit magasabban van. Ha ezeket a feszítéseket elhanyagolod, vagy elfelejted, akkor leesik a derekad, egy völgy lesz a derekadnál. Előre billen a medence, és elveszíti a támaszát a gerinced. Az első gyakorlat, az csak a karnak a gyakorlata lesz, a homlokodat majd támaszd le a talajra, húzd be a köldöködet, ujjak hegyével támaszkodj a talajon, a következő belégzéssel emeld el a karjaidat, jobb kar előre, bal kar hátra, belégzéssel oldalsó középtartás, kilégzéssel jobb kar előre, bal kar hátra, vagy fordítva mondtam, belégzéssel oldalsó középtartás, kilégzéssel jobb előre, bal hátra. A lényeg csak, hogy folyamatos cserével dolgozz. Oldalt belégzés, és támaszd le a homlokodat a talajra, mert a nyakadnak az a kényelmes, a nyakadnak az a pihenés, ha a fejed támaszkodik. Kilégzéssel karhúzás, belégzéssel karnyitás. Még egy pár. Amikor megvagy vele, akkor így hasonfekvésben pihenj egy picit. A legegyszerűbb pihenés egyébként, ha már itt vagyunk, akkor elfordítani a fejünket és úgy letenni, és ugyanazt az oldali lábunkat behajlítani, kihúzni oldalra. Ugye nyakad is pihen, derekad is pihen. Úgy fogjuk majd csinálni, hogy egyszer az egyik oldalra pihenünk, egyszer meg a másik oldalra. Így igazságos. Visszatérünk a kiinduló helyzetbe, és most a karok nem fognak dolgozni, hanem a törzs és a lábak, de ugyanúgy be kell húzni a köldöködet, homlokod a talajról indul, ujjakhegyén támaszkodj a válvonalában, oldalsó középtartásban. Ha behúztad a köldöködet, a következő kilégzéssel emeld a fejed, feszítsd a törzsed, picit megemelkedik, belégzéssel ereszkedj le, érintsd a homlokoddal a talajt. Ismételt, kilégzéssel föl, belégzéssel le. Ugye támaszkodsz az ujjaid hegyén, tehát vigyázni kell, hogy ne emelkedj túl magasra. Éppen elég egy picit megemelkedni és messzire nyújtózni előre a fejtetővel. Nem kell túl magasra emelkedni, mert az azt is mutatja, hogy a hasizmok már nem dolgoznak elég jól, nem feszíted őket eléggé. Emeld a törzseddel együtt a jobb lábad, kilégzés, engedd le, belégzés, bal lábad emeld kilégzéssel,
Engedd le belégzéssel, ezt ismételd néhányszor. Törzsés a jobb láb. És le. Törzsés a bal láb. Ha tudod még egy picit nehezíteni, fokozni, akkor törzsés páros láb. Kilégzéssel föl. Belégzéssel le. Ismételd. Kettőt még. Nyakadat se kell hátra feszíteni, a fej legyen a törzs meghosszabbításában. Pihenj egy picit, ahogy visszaértél, megint hajlítva leteszed a két karodat, elfordítod a fejed, leteszed, behajlítod a térdet, kihúzod oldalra. Pihenj egy picit. Amíg pihensz, addig elmesélem, hogy összekötjük majd a következő sorozatban azt, amit eddig tanultunk. Gyere, helyezkedj el a kiinduló helyzetbe. Törzs, lábak, karok is mozognak majd, mozdulnak majd. Húzd be jól a köldököt, támaszd le a homlokod. Kilégzéssel emeld a fejed, törzset, karokat és a lábakat. És a jobb kar előre, bal kar hátra. Belégzéssel visszatér a két kar oldalsó középtartásba, leereszkedik a törzs és a lábak. Kilégzéssel emelkedünk, bal előre, jobb hátra. Belégzéssel ereszkedünk. Kilégzéssel emelkedünk, jobb előre, bal hátra. Belégzéssel ereszkedünk. Kilégzéssel emelkedünk, bal előre, jobb hátra. Belégzéssel ereszkedünk. Még két pár. Van belőle még egy pár. Belégzéssel ereszkedj. Kilégzéssel emelkedj. Pihenj majd egy picit, ahogy visszaértél. Abba az irányba pihenj, amelyik régebben volt. És elmondom, hogy még egy utolsó sorozatunk van. Utána még egy-két nyújtó gyakorlat, és az elmaradhatatlan alvás, pihenés. Jöjjön tehát az utolsó gyakorlat, vagy az utolsó sorozat, ugyanaz a kiinduló helyzet. Oldalsó középtartás, ujjakhegye a talajon, köldöködet húzd be, homlokodat, homlokoddal érintsd a talajt. A következő kilégzéssel emeld meg a fejed, törzsed, lábakat, húzd a jobb karod előre, a balt hátra. Tartsd a törzset, tartsd a lábakat, karok oldalra, belégzés, bal előre, jobb hátra, kilégzés, oldalsó középtartás, belégzés. Most a törzs és a két láb mozdulatlan, de nem sokáig, mindjárt belefűzünk még egy mozdulatot. Amikor a jobb kar megy előre, törzshajlítás balra, és közép, kilégzéssel törzshajlítás jobbra. És közép, még két pár, kilégzéssel törzshajlítás balra, középen belégzés, jobbra, és közép. Na még egy pár, kilégzés, közép, balra, és közép. Pihenj majd egy picit. Lehet elfordulva is, ahogy eddig pihentünk, vagy a baba pózban, támaszkodj meg a vállad alatt, emelkedj föl, húzd be a két combod a törzsed alá, hogy rá tudj feküdni. Tedd le a homlokot, tedd le az alkarokat. Összeérnek a lábujjak, a térdek között van egy kis távolság, pont kényelmesen fekszel a lábaidon, igazán tud pihenni a derekad, meg a nyakad is. A gerincnek ennél jobb pihenő helyzet nem is kell. Ezután pedig maradhatsz ebben a pózban is,
A pihenés, az alvás következik, amihez bármilyen kényelmes testhelyzetet elfoglalhatsz, akár a hátadra is fekhetsz, nyújtott lábakkal, vagy fölhúzott térdekkel, vagy oldalonfekvésben is nagyon kényelmes lehet. Hátonfekvésben is becsúsztathatod a két kezed a fejed alá, ha úgy jobban nyakadnak, vagy leengedheted a karjaidat a törzsed mellé mély tartásba. Ha kényelmesen elhelyezkedtél, akkor csukd be a szemed, elfogytak a feladatok. A gyakorlatok végére értünk, jöhet a jól megérdemelt pihenés. Nem kell már feszítened, tartanod, mozgatnod semmit. Ha érzed, hogy kényelmesen fekszel, az azt is mutatja, hogy a nagyobb izmok, amik mozgattak, már kikapcsoltak és pihennek. És ezután lassan a mélyebben fekvő kisebb izmok is ellazulnak, elernyednek. A szalagok, inak, ízületek is kioldanak. Megpihen a tested. Megnyugszik a légzésed. Elmélyül, lelassul. És szélesen, szabadon áramlik. Érzed, hogy az egész testeddel lélegzel. Belégzésnél kitágulsz, és egyre könnyebb vagy. Friss, hűvös, élő energia árad szét benned. Minden sejtet belélegzik. Kilégzésnél visszahúzódsz. Ellazulsz, elnehezülsz, kifújod a fáradtságot, a feszültséget, a meleg salakanyagot, minden sejtet kilélegzik. Egyre kényelmesebben fekszel, egyre jobban bele tudsz lazulni ebbe a testhelyzetbe, mintha az élet nyüzsgő körforgatagának a nyugvó középpontjába kerültél volna. Nincs is más dolgod, egyszerűen csak vagy. Lazítsd el a két lábfejed, bokáidat, a lábszárakat, a két térded, a combjaidat, a csípődet, a farizmokat és a derekadat. Érzed, hogy a lábaid egyre nehezebbek, lazán, kényelmesen fekszenek a talajon. Lazítsd el a két kézfejed, az ujjaidat, a csuklódat, az alkarokat, könyöködet, a felkarokat és a vállaidat. A karjaid is egyre nehezebbek. Lazán, kényelmesen fekszenek a talajon. Lazítsd el a hasizmokat, a hátizmokat, a mellkasizmait, a nyakizmokat és az arcizmokat. Egyre nehezebb vagy. Lazán, kényelmesen fekszel,
lassan és mélyen lélegzel. Minden belégzéssel nyugalmat és energiát szívsz magadba. És ez minden kilégzéssel szétárad a sejtjeidbe. Érzed, hogy pihensz, minden tökéletes, tiszta és teljes. Gondolj a lábaidra megint. Egyre könnyebbek a lábaid, kicsit mozgasd meg őket. Egyre könnyebb az egész tested. Lassan csúsztasd a karjaidat a talajon magas tartásba, és nyújtózkodj egy jó nagyot. Sóhajts egyet, vagy ásíts, hogy könnyebb legyen felébredni. Aztán hajlítsd be a két térdet, fordulj a jobb oldaladra, és lassan a karjaid segítségével emelkedj föl ülésbe, és a végén pislogva nyisd a szemed. Jó reggelt kívánok! Váljék kedves egészségünkre a tornak!